Megszokhatták, hogy időről időre fiatal alkotókat mutatunk be önöknek, ma este is így lesz, méghozzá egy olyan fiatal alkotót, akinek nagy sikere volt legutóbbi filmjével, a Bújtor István Filmfesztiválon, ami hát talán értesültek róla, Keszthelyen volt megrendezve, és hát ott a zsűri felfigyelt erre az alkotásra. Az alkotás címe Francis látogatása. Nos, ez a film, amiről ma beszélgetünk az alkotóval, Viski Sámuellel, akit sok szeretettel köszöntök itt a stúdióban. Örülök, hogy vállalkoztál ilyen messzi útról, hiszen ha jól tudom, Kölnben élsz. És mégiscsak sikerült ide látogatnod ebbe a stúdióba. Köszönöm szépen a meghívást, nagyon örülök, hogy itt lehetek. Hát mi örülünk annak, hogy egy nagyszerű alkotást tudunk önöknek bemutatni, ugyanis hát persze a szakemberek, de a nézők is ma nagyon sok filmmel találkozhatnak. Ugye a televízióban is árad a kép, árad a film, árad a sztori, a történet. Tehát ebben a bőségben néha nehéz kiválasztani azokat a gyöngyszemeket, amik valóban mélyemberi, valóban a művészi vizsgálódás, hogy mondjam, csak mély rétegébe kalauzolnak el, és ez a film, aminek a címét az imént említettem, hát így működik. Nagyon, nagyon érdekes az a minóciózus műhelymunka, az a végiggondoltság, a film eszköztárának fantasztikus mesteri működtetése. Nem véletlen, hogy a zsűri ezt a filmet kiemelte, és hát egy szép az epizód szereplőnek adott egy díjat, de még egy díj volt, amit azért akkor te mondd el, hogy mi is volt, ami hát méltán kiemelte a filmet a többi közül. Én nagyon örültem, hogy a látványvilágért kapott a film még díjat, ami azt jelenti, hogy az operatőri munka, a jelmeztervezés és a díszlettervezésért kaptunk díjat, de nekem a film látványába a maszkmesternek a munkája is beletartozik, mert kellett építeni mindig egy kopaszparókát a főszereplőnek, és ez is egy nagyon-nagyon fontos része volt, ami meghatározta a film látványvilágát és hangulatát, és hát a kollégák, a kolléganők iszonyan örültek ennek az elismerésnek. Mert a munka is velük fantasztikus élmény volt, de úgy, hogy közöttük voltak profik, akik már régóta dolgoznak a szakmájukban, és voltak olyanok, akik akkor kóstoltak bele, de hihetetlen érzékenységgel. Hát és itt kedves nézőink, majd fognak látni képeket a filmből, pici jeleneteket tudunk majd bemutatni, de érzékelni fogják, hogy itt hát nem valami bombasztikus látványvilágról van szó, nem a Variety, vagy ezeknek a nagyon divatos ugye, showműsoroknak a pompázata, hanem pont az emberi élethelyzetet idéző, azt a furcsa kisvárosi, elszegényedett, reménytelen világot látványba érzékeltetni. És ez nem egyszerű dolog, úgyhogy itt valóban azt gondolom, hogy ennek a filmnek az egyik meghatározója, atmoszféra teremtő ugye, kelléke, ez a különös látványvilág. Akkor talán egy picit menjünk bele a sztoriba, hogy találkoztál, ugye Aradon játszódik ez a film, egy lepusztult aradi udvar, és annak egy kis kertrészlete, amit itt majd látunk. Talán a sok beszéd helyett nézzünk egy pici részt ebből a millióból akkor meg, és akkor talán jobban fogják érteni, amiről majd Sámuellel beszélgetünk. Mikor veszel megint festéket? Attól csak kihullik a hajad. Te hajad sem a festéktől hullott ki. Na, de legalább nem vagy rákos, vagy valami.
Gyönyörű nő vagy, anya. Te is, édesem. Hiszen a lányom vagy. Nos, hát itt a sztori nagyon, hogy mondjam, csak röviden, hogyan is van? Miért ez a két furcsa, hányatott sorsú ember léthelyzete, milyen fantasztikus általános emberét, milyen mélységeket tud a képek, a millió által elénk tárni? Amikor elkezdtem foglalkozni ezzel a projekttel, az előbb a látványról beszéltünk, a kiinduló pontom nekem tényleg a várossal való új találkozás. Nekem édesanyám származik Aradról, és nagyon hosszú ideig egy időben nem voltam Aradon, aztán megint úgy nagyjából 2017-ben újra oda kerültem, és akkor ledöbbentett a városnak a hangulata. És azt hiszem, hogy a látvány, és ez a millió, ez a hangulat, ez innen származik, mert én megpróbálok olyan helyszíneket, tereket találni, amelyek önmaguk mesélik el a történetet számunkra. És nem próbálok terekre feltétlenül ráerőltetni történeteket, amelyek nem a tereknek a saját története. Nagyon érdekes szemlélet ez, ugye, hogyha egy kicsit elkezdjük boncolni az eredetét egy alkotásnak. A te érzékelésed, és hát ugye itt tulajdonképpen két antihős van, hiszen két nyomorult ember, akik egymásra vannak utalva, egymáshoz vannak láncolva, és egymás ellen élnek, de egymás nélkül nem tudnának, hogy anya és lánya a viszony. Na most, hogy egy fiatal, életerős alkotó, hogy találja meg ezt a furcsa történetet? Ugye te írtad a novellát, és a novellából ugye keletkezik a forgatókönyv, ha jól tudom a útját egy ilyen szövegnek, hogy erre a te érzékenységed hogyan nyílt rá? Tehát milyen élmények vezettek erre a sztorira? Hát tényleg megint vissza kell egy kicsit kapcsoljak, mert egyik dolog adódik tényleg a másikból. Engem akkoriban nagyon foglalkoztatott, már Németországban éltem néhány éve, az, hogy honnan származom, a hazám, milyen kulturális, társadalmi rétegből származom, és hogy az hogyan határoz meg engem. És amikor Araddal újra találkoztam, akkor hirtelen elkezdett nagyon sok minden, sok érzés, sok gondolat ott azon a helyszínen életre kapni, úgymond. És tulajdonképpen foglalkoztam akkor már egy kicsit más verzióban egy ilyen nagyon összekuszálódott, gabajodott kapcsolattal is, ami ilyen kis foszlányokból állt azon a ponton, és megvolt ez a gyönyörű, varázslatos ház, ahol egy anya és lánya lakik ma is, és adta magát, hogy hát erről a városról, erről a helyről úgy beszéljünk, hogy megvizsgáljuk azt, hogy mi történt, hova szaladt el az idő, miért szaladt el az idő, és erre kerestem én Arad történetében válaszokat. Ugyanakkor meg számomra az volt az érdekes, hogy ahogyan Magda története alakult a filmben, a forgatókönyvben, az én úgy érzem mind a mai napig, hogy szorosan párhuzamban van azzal, hogy
én hogyan éreztem magam alkotóként Romániában. Néhány mondatot erről mondjuk, aztán folytatjuk a film elemzését az alkotó bemutatásával kapcsolatban, hogy ugye te ott a Szapiencia Egyetemre jártál, és ott már ugye ismerkedtél a filmes művészet egyik fontos részével, a képpel magával, hiszen ugye a fotóművészet területén tanultál. Hogy ebből aztán hogyan alakult a filmrendezés? És hogy kerültél éppen Kölnbe? Hát ez egy hosszú sztori, de megpróbálom rövidre fogni. Az egyik amúgy aradi nagybátyám volt profi amatőr fotós, és én mellette szerettem bele a fotográfiába, nagyon vonzott az, amit lehetett csinálni ezzel a dologgal. Analóg fotózás, azóta is űzöm, rengeteg pénzt visz el, borzalmas, és a Szapiencia Egyetemen úgy hívták az újonnan indult szakot, hogy fotóművészet, filmművészet, média. Mai napig működik ez a szak, közben sokat fejlődött, és én a fotóművészet miatt iratkoztam oda be, de egyből beleszerettem a mozgóképnek a lehetőségeibe, a varázsába, abba, hogy hát itten olyan bonyolult, komplex történeteket lehet elmesélni, olyan érzésekről lehet mesélni és beszélni, amit én szavakban nem tudok megfogalmazni. Hát itt a lényeg, hogy gyönyörű, hogy mire való egy művészeti ág a maga specialitásával, a maga sajátosságával. Igen, és ezt így egyből éreztem, és én gyerekként már nagyon szerettem írni, ez valahogy úgy nem támogattak engem ebbe, vagy különösebben erre nem figyelt fel senki. Én csak így emlékszem arra, hogy amikor egy oldalas fogalmazást kellett írni, én írtam 3 az iskolába, és akkor ezzel a történetmeséléssel újra előjött az írásnak az öröme, csodája is. És miután befejeztem a Szapienciát, egészen biztos voltam benne, hogy én komolyabban akarok foglalkozni ezzel, tovább szeretnék tanulni, azért, mert nem éreztem magam még filmkészítőnek, vagy nem éreztem úgy, hogy eleget tudnék a szakmáról, és akkor nagyon nehéz döntés előtt álltunk. Én egyetem után megházasodtam, úgyhogy a párommal együtt, aki grafikát végzett Kolozsváron, együtt gondolkoztunk azon, hogy merre lépjünk. És hát volt szerintem nagyjából reálisan 3 lehetőségünk: Bukarest, Budapest, vagy Németország. Németország azért, mert én már gyerekként beszélem a német nyelvet. És volt egy nyelvdiplomám, amivel felvitelizhettem felsőoktatásba Németországban. És hát Németország mellett döntöttünk, de annak aztán egy iszonyúan hosszú útja volt, hogy így 2 városon keresztül, aztán néhány év múlva kaptam ezt a lehetőséget a Kölni Médiaművészeti Főiskolán. Oda külön jelentkezni kellett, valami művet kellett bemutatni? Tehát hogyan kerül az ember egy ilyen neves intézmény terébe? Vagy? Jaj, borzasztó, mert egyrészt így korábbi alkotásokat is, vagy munkákat is be kell mutatni, másrészt van olyan főiskola, ahol bizonyítani kell, hogy legalább 1 évet dolgoztál már a szakmában, tehát inasként, vagy asszisztensként, vagy valami ilyesmi. Hát igen, és meg kell mondjam, hogy én rengeteget felvételiztem azokra az egyetemekre, amelyek érdekeltek, és úgy Berlin vonzás körében. És aztán
egy rendező mondta, hogy azért nézzem meg a Kölnit is, és ott kaptam egy helyet, hogy tanulhassak, és nagyon-nagyon hálás vagyok azért, hogy oda kerültem, mert úgy érzem, hogy ott ébredhettem valamiféle művészi öntudatra, vagy ott mindenképpen olyan tanáraim, professzoraim, mentoraim lettek, akik iszonyúan türelmesen és érzékien, hát vagy úgy nagyon, nagyon jól irányítottak, hogy én hol kellene keressem azt, amit keresek. Hát ebből a keresésből ugye 3 érdekes vizsgafilm is született. Nyilván ez mint egy picit előszobája is ennek a filmnek, ami hát még nem egész estés játékfilm, de a maga komplexitásában már szinte egy fontos mérföldkő, azt hiszem, a te életedbe. Talán egy-egy blikket, egy-egy képet nézzünk meg ezekből a vizsgafilmekből, egy-egy mondatot mondjál róluk, és akkor eljutunk a Francis látogatása további boncolgatásához. Hoztam egy klippet a kolozsvári diplomafilmemből, aminek a címe Parttalan. Ennek a filmnek az érdekessége, hogy ez is egy helyszínnek a szelleméből, érzetéből született. Egy kis marosparti faluban játszódik, ahol életemnek az első 4 évét töltöttem, és ott egy ilyen nagyon sötét, titokzatos, incesztus történet egy révész és a lánya között, és a történet arról szól, hogy a lánya hogyan próbál megszabadulni ebből a folytogató, zárt világból. Konfirmálni? A második klip, amit hoztam, hát így az első németországi próbálkozásomnak az eredménye. Kétségbe esetten nekifogtam saját szakára egy dokumentumfilmet gyártani, találkoztam... Az mit jelent, hogy saját szakára? Hát, hogy így nagyon frissen voltam ott, és így nagyon kollégákat, az ipart se nagyon, támogatási rendszert sem nagyon, és valami ilyen minimális pénzt meg tudtam szerezni, meg egy technikakölcsönző ingyen adta a technikát, és ez szuper volt, mert nagyon számított az, hogy én tudok filmet csinálni. még hogyha ilyen kicsit kétségbe esetten is. De ott megismertem, ők voltak talán az első barátaim Hallénak a kisvárosában, ahol Handel született. Megismertem Rolit és Mattit, ők ikrek, akik 50 évesek voltak akkor, és mind a ketten bipolárisan depresszívek, amiről én még akkor nem tudtam semmit. Csak így a Csak izgatott, hogy is élnek emberek ilyen állapotban. Igen. Fantasztikus, és ebből születik egy nagyon jelentős dokumentumfilm, ami hát az úgy tudom, hogy
a főiskola is elismerte. Ezt a filmet vetítették már így úgy amúgy? Hát keveset, keveset, de például Kolozsváron a Filmtett Fesztiválon vetítették, igen. Nagyszerű. Zum Glück ist noch alles da. Jetzt sind wir wieder hier, wa? Also. Simon, das letzte Mal No, in dem Haus. in dem alten schönen Haus. Was sie draus machen, kann ich mir schon vorstellen. Irgendwie so ein schickimicki-Putze. Az Apám ne üldöz engem, ez a főiskolán egy vizsgafilm volt, ami ilyen klímaaktivista millióben játszódik, ahol egy már felnőtt lánynak számító főhős nagyon keresi az útját, hogy ő a klímaaktivizmussal tud nem tudom, otthonra találni a világban, vagy jelentős változást elérni a világban, ott tud-e ő kiteljesedni, vagy igazán teljesen másra vágyik talán, és erre jön rá a film kapcsán. Úgy kezdődik a film, hogy ellopja az apja díjátadó gálájáról az apjának a medálját. Ilyen kitüntetésben részesült a geológus apja, és a film erről a ilyen eszement, ilyen kicsit ilyen üldözős, gyalogós, road movie-szerű történetről szól. Közben rájön, hogy neki tulajdonképpen ami leginkább hiányzik az apjának a közelsége, és az, hogyha ez a közelség nem is békés, de hogy elintéződjön kettejük között a kapcsolatuk. Auch Geologe, oder? Wie der Papa. Wo ist der Professor? Das ist Messing, denke ich. Messing? Sebello. Weiß nicht. Sieht ein bisschen aus wie Gold. Akkor izgatnak téged az emberi alapvető relációk, alapvető szereteterők működése, és hát annak a történeteket alakító tulajdonképpen mozzanatai, furcsa megfogalmazással. És akkor az aradi látogatás ugye hívta életre a Francis látogatását. Itt nagyon izgalmas, erős drámai pillanatokat tudtál rögzíteni a két főszereplő kapcsolatában, illetve a néhány mellékszereplő vonatkozásában is megcsillan valamiféle hirtelen intenzív dráma. Tulajdonképpen minden szereplőnek van valami terhe, van valami megoldatlansága ebben a filmben. Tehát úgy néz ki, hogy neked erős az érzékenységed az emberi esendőség irányában. Ez egy nagyon szép és fontos pillanat az ilyen, hogy mondjam, csak elidegenedett korban, hogy erről beszéljünk. Na hát akkor egy picit nézzünk megint csak bele a Francis látogatásába. Méghozzá azt a részt nézzük meg, amikor kiderül, hogy milyen szegénységben élnek, és milyen kínos szegénységben a anya és lánya. Magda, hol vagy már?
Hívjuk meg az opera énekest, Bubu. Biztos kellemes társaság lenne. És ki tudja, mikor lesz megint ilyen. Rendezünk egy kis fogadást. Ferenc biztos nem ellenezni. Itt ugye az emberi megaláztatás nagyon furcsa vonatkozásai, a pénznek kitettség, a nyomorúságnak kitettség, amely nyomorúság történelmi helyzetből fakad, hiszen a két főszereplő, vagy a főszereplő valamikor jobb napokat látott, azt hiszem gyáros örökséggel rendelkező főhős, amit egyébként aztán majd néhány szót erről is ejtünk, Takács Kati formál meg az anya szerepét, és a lány pedig hát Varga Klára, akinek hihetetlen érzékkel és hihetetlen beleülő készséggel, hát ez persze színésztől elvárható, de itt valahogy különösen felcsillan ez a készség, jelenítenek meg, hogy itt például ugye az utca, a piac jelenet, apró mozzanata hogyan kapcsolódik a korábbi történet szálához, illetve aztán hogyan készíti elő azt a másik megalázó helyzetét a lánynak. Szia Magdika, drága, gyere, igyál velünk egy kávét. Köszönöm, Rózsika néni. Da unde ai fost marți? Care marți? Păi ți-am cărat bateria până aici. Ó, hagyjad, majd elintézitek máskor. Gyere Magdika, foglalj helyet. Nincs probléma, csak mondtam. Ó. Magdika, édesem, ha majd visszakapjátok a gyárakat, feltétlenül szervezél nekünk egy extra nyugdíjat. Megteszed értünk, ugye? Természetesen, Rózsika néni. Anya mindenképp bizakodó. Mikor jön már vissza a te bátyád? A Ferike. În ziar scria Francis. Parcă era de dincolo, din străinătate. A Fischer család viszont már visszakapott valamiket. Hát annak meg is voltak leszármazottai. Én is azt hittem. Maternitatea tot ea a construit. Dar, mă rog, a lăsat în seama orașului. Magdika, drága, miből viszel? Vigyél anyának a paradicsomból. Almát, murkot. Csak nem tudom, hogy ezt most hogy fogjuk rendezni. Már nagyon régen nem törlesztettél semmit. Magam is gondoltam rá. Így már nem adhatok tovább neked. Igen, Kérlek de... szépen, ne meg. Igen, nagyon-nagyon fontos jelent az a piac, mert akkor úgy mondhatjuk azt is, hogy bemegy egy ilyen társadalmi közegbe. Tehát otthonról, egy ilyen nagyon bezárt világból kimegy ebbe a nagyon színes történetekkel teli társadalmi közegben, és egy kicsit úgy próbáltam felépíteni, hogy ez egy ilyen
ez egy ilyen kölcsönös nyerészkedésen alapuló kapcsolat. Egyrészt Magda azért megy oda, mert a piaci árusok az egyedüliek, akik még ismerik a családjának a múltját. Azok, hogy hát az Altman család, azért itt volt valaki voltak valakik ebben a városban, és emlegetik is, hogy azért, ha vissza sikerül szerezni a családi vagyont, akkor azért nekünk is kéne még abból. Jó lenne egy kis ilyen plusz nyugdíj, vagy valami. És nyilván, hogy Magda ott nagyon úgy is öltözik fel, hogy a legkirívóbban a bundáját felveszi. Persze úgy néz az ki, hogy ilyen nagyon kicsit naftalin szagú ez a bunda, és ez marra jól átjön, hogy az érzékeknek ez a és megint a kép, amiről beszéltünk, megint az environment, ugye, nek az érzékletessége, hogy szinte érezni ezt a lepulcúságot mögötte, azt a udvart, ami hát ilyen nedves és kicsit dagszagú. Szóval ez zseniális, hogy ez átjön ugye a képbe. Erről nem esik szó dialógba, de van egy nagyon jó környezete. Nos, és akkor a történet ugye várja az anya, és hát várja ezt a bizonyos látogatást, ami hát nagyon érdekesen alakul azután. Hát nekik erről szól az életük, hogy várjuk a Francist. Ez az ő reményük. Erre építik hát az életüket, hogy nekik már ez az egy esélyük maradt. Tehát, hogy megpróbáltunk úgy felépíteni, főleg az anya hordozza ezt, egy ilyen nagyon erős vágyképet, ami egy ilyen identitás megőrzéssel is egybe fonódik, hogy ő annak ellenére, hogy rohadt szegény, már semmilyen nincsen, annak ellenére ő tudja, hogy ő egy nemesi családból származik, és hogy tulajdonképpen neki nincs szüksége a városra, a városnak van szüksége őre. És tehát, hogy van egy ilyen fajta attitűd, és... Hány ember él ilyen kitalált örömök mentén, a majdan bekövetkező lehetséges örömök mentén? Hát ez is nagyon szép megragadása az emberi létnek, egy sajátos kivetítése a te filmedben. Úgyhogy valószínűleg szépen átjön, és azután hát a történet tovább ugye sorjázódik. Igen, és nyilván, hogy elvárja a lányától, Magdától is, hogy ő is ezt a történetet élje. Hogy Francis vissza fog jönni, és hogy a vendéglakásban, ahol neki meg kell szállnia, az neki van, az vár rá a vendéglakás. Persze az az egyedüli bevételi forrásuk nekik, hogyha valaki kiveszi a vendéglakást, és Magda pedig azért még ott tart, hogy még azért ő neki vannak személyes reményei is, az ő személyes boldogságára nézve, és ezért mindig, amikor elhagyja a családi házát, ő ezt a boldogságot keresi. És hát én erről szerettem volna vagy egy ilyen világot szerettem volna ebben a filmben kialakítani, ahol egy nagyon-nagyon brutális világgal áll szemben Magda, ami társadalom valahogyan ki kellett, hogy alakuljon. Valami oka csak kellett legyen annak, és engem ez izgatott nagyon ebben a történetben, hogy az én hazámnak mi a története, hogy én a 90-es években úgy éreztem, hogy egy olyan majdnem vadnyugati helyen növök fel, ahol mindenki csűri, csavarja, ügyeskedik, teszi-veszi, és nem számítanak feltétlenül az ilyen baráti, szomszédi,
családi akár kapcsolatok, hanem mindenhol, hogy én hol tudnék egy kicsit még innen is, onnan is, amonnan is, hol tudnék előnyt szerezni magam számára. Nagyon izgalmas egy másodlagosság, egy lepusztultság az ő életükbe, aminek ez a kép is érdekes reprezentációja. A Manet képnek egy ilyen átfestett vásári ócskaságként, de amit mégiscsak értékként őriz a család. Hihetetlen izgalmasan működik, és ennek a furcsa lepusztult, hát én legalábbis úgy éreztem, kitágítottam ez a közép-európai ócskasság, amiben sajnos ugye hosszú évtizedeken át éltünk, erről is valahol hírt ad ez az egyébként nagyon rövid, nagyon tömör gondolatokkal rendelkező film. Ugye a családi vagyon ez a kép, és hát ettől ezt aztán visszaszerezzük, mert azért tartjuk magunkat, és ha még ez se lenne, akkor valószínű úgy, ahogy van, elpusztulnának. Gyönyörű példázat. Nagyon fontos része volt ennek az álomvilágnak, amiben ők élnek, hogy legyen egy ilyen nagyon erős, reprezentatív képe az ő identitásuknak. Nagy találmány ez, szóval, hogy születik benned egy ilyen ötlet, vagy ez, hát persze ki tudja mi. És ahogy mondod, a Manet az azért egy hihetetlenül nagy felfedezés, mert az ilyen piknik jelenet festményeknek egy óriási hagyománya van. Manettól álomvilág, igen. És az pont erről szól. Régebben a piknik, mondjuk itt 18. század, a nemesi körökben pont egy ilyen kicsit kimenekülés volt, hogy egy kicsit kimegyek az otthoni feszes erkölcs, meg feszes szabályokból, és akkor a piknik ottan, bár otthon van a baromi drága fotelem, kényelem, meg minden, én mégis leterítek egy takarót a földre, és viszem a kosárba a kis pezsgőt, meg ezt, meg azt, esetleg a férfiak nőkkel, kis hát a mama is mondja gyönyörűen, hát majd rendezünk egy pikniket, ha jön Francis, mondja. Igen. Ennek az álomvilág képviseletében ez a mondata ugye a mamának, amit a Takács Kati remekül pontosan zeneileg megfogalmazva interpretál. Nos, hát egy kicsit azért a szereplőkről még néhány szót ejtsünk, hogy hogyan sikerült ezt a két remek szereplőt megtalálni, milyen casting előzte meg, erről egy-két mondatot érdemes volna, mert hát a filmnek ugye alapvető a jó színészi játék. Nagyon nehéz volt szereplőket keresni, vagy találni, azért is, mert éppen dúlt a Covid járvány, és én Kölnből kellett magyar színészeket találjak, és nem nagyon van, vagy akkor nem nagyon volt ilyen adatbázis, ilyen színész adatbázis, ezért így a társulatoknak a fotóit böngésztem, az interneten videók, fotók, ilyesmi, és kollégákkal próbáltam
tanácskozni, nem tudom, még Muhi Zsófi is, casting director is segített így elérhetőségeket megszerezni, és azt hiszem, hogy tőle kaphattam Takács Katinak az elérhetőségét. Mert is csodálkozott, hogy azt, hogy hát egy erdélyi fiasszony hívott rendezés, hol talált engem, mondta, hogy például jól ismert ugye, itt ebbe a közegbe, de hát ő is meglepődött azon, hogy te felkérted őt. Igen, hát így ilyenkor én azt csináltam, hogy a videók, meg felvételek, fényképek alapján, amiket láttam, ennél a szerepnél megpróbáltam úgy ráérezni a színésznőnek az érzékenységére, és mienségére, és a kinézet is nagyon fontos volt ez esetben, és iszonyúan ledöbbentett, hogy milyen szép Kati az ő korában, és hogy milyen elbűvölő, és egyből... És hogy bevállalta ezt az idősebb, ugye, hogy fazod vagy küllemet. Aztán ez is kiderült, hogy ő milyen kemény munkán van keresztül, hogy úgy tudja vállalni most már magát, ahogyan van. És ez csodálatos egy színésznőnél, ez egy rendkívül nagy érték, mert akkor nem kell állandóan meccsezni, hogy vigyázzunk, hogy nehogy megsértsük egymást, vagy nem tudom mi. És hát Katival egy nagyon nagy szerencsém volt, mert azt mondta, hogy Samu, nagyon köszönöm, hogy megkerestél, de kell tudjad, hogy én már abban a korban vagyok, remélem ezt megérted, hogy már nem vállalok be bármit, ne haragudjál, hogy elolvasom a forgatókönyvet, és aztán majd jelentkezem. Nagyon-nagyon értékeltem a hozzáállását, mert ez engem is mentesít, hogy hát, hogy igent mond, akkor ez egy olyan igen, amiben így meg tudok bízni. És valahova utazott vonattal, és hívott, hogy Samu, ne haragudj, csak a forgatókönyvnek a felét tudtam elolvasni, de ez engem nagyon érdekel. Úgyhogy hihetetlen volt, és a beszélgetéseink fantasztikusak voltak, az a tapasztalat, meg az érzékenység, amivel rendelkezik, az fenomenális volt. Csak nem megkérték a kezedet. Mi van? Ezt teszed az anyáddal. Itt él az éjhalál. Te meg zsücskékre költöd. Akarok vele beszélni. Hol vannak a levelei? Miért nem beszélhetek vele? Ezzel büntetsz engem. Mindenemet neked adtam, az időmet, a szépségemet, mindent. El se tudom mondani. Milyen rémálom ez az egész. Teljes rémálom. De ne akard úgy végezni, hogy én. De persze úgy fogod végezni, mert amit velem teszel, az fog veled is történni. Anya. Ezt ugye nem akarod, hogy megint elhallgassanak minket? Akkor megint előttünk lennének egy lépéssel, nem? Nem így van? Annyira aggódtam. Bubó. Itt vagyok, anya. Itt voltam hátul. És a Magda szerepét azt viszont sokkal-sokkal hosszabb ideig kerestem,
mert nyilván, hogy ezen múlott az egész film, hogy kitölti, ki az, aki ezt el tudja mesélni, aki ezt magáévá tudja tenni, mert hogy nem egy ilyen cselekmény alapú dolgot akartam elmesélni, hanem a szereplőnek a lelki világát azzal akartam utazni ebben a filmben. Egy ilyen hullámvasútas utazás akart ez lenni, és hát egy bonyolult casting volt, az biztos, de amikor találkoztam Klárival élőben először, már így nagyon a kezdetén így éreztem, hogy ezzel a nővel nagyon izgalmas volt, egy picit belesünk ebbe az eredeti felvételbe, ahogy kibontottad szinte magad számára, hiszen hát te kerested ugye azt a színésznőt, aki a te álomvilágodat ugye meg tudja valósítani. Nagyon izgalmas volt, ahogy fölébresztetted az ő lelkébe azokat a vonatkozásokat, ami majd a filmben meg kell, hogy jelenjen. Úgyhogy ez egy külön trükk, ha tetszik, és hát ez hál' Istennek jól működött, mert végül is a választás ugye egy nagyszerű alakítást eredményezett. Szükségem volna egy kis pénzre. Minden dollár segít. Küldjed kérlek az ismert címre. Hálám örökké a tiéd, Francis. Nagyon csalódtál, ugye? Nagyon. Pénz. Az a szaros pénz. És a mellékszereplők is mind pontosan a helyükön vannak. Nagyon érdekes, ugye egy-egy mondatot talán a mellékszereplők, hiszen fel fog a részletbe villanni a néző számára. Igen, a német operaénekest Georg Pécnek hívják. Úgy találtam meg, hogy Temesváron működik mind a mai napig egy államilag támogatott német társulat, német színház társulat, és a Georg ott sok évig játszott, és aztán majd ott megismerkedett a feleségével, és már amikor én megkerestem őt, akkor már újra Németországban lakott, de egyből tudta, hogy miről van szó, hogy milyen millióben játszódik a film, és nagy örömmel jött el Aradra, úgyhogy ez is ezek fontosak, hogy az embernek az érzékenysége az ott legyen, ahol keresem. Aber ein großes Herz für die Kunst. Das ist schön. Ja, das ist alles, was ich habe. Solange meine Stimme noch hält. Wie geht es Ihnen? Die Nachbarn sind alle sehr nett hier. Frau Popp hat mich sogar zu Sarmale eingeladen. Aber bitte erlauben Sie mir, dass ich Ihnen ein Kompliment mache für Ihre schöne Schleife. Meine Schwester trägt sowas auch immer gerne. Sagen Sie nicht. Meine Mutter immer wütend, wenn ich das trage. Ah ja, Mutter und Tochter. Was für ein schreckliches Konglomerat aus Gefühl, Verwirrung und Zerstörung. Was reden Sie denn da für komische Sachen? Herbstsonate. Aber Sie haben recht, ich müsste eigentlich los. Die Proben beginnen heute wieder. In Oper? Ja. Das ist schön. Ja, ich gehe auch direkt zum Sekretariat. Machen Sie sich keine Sorgen.
Die Die Premiere. Miete. Ja, ja. Ich kümmere mich drum. És a Rácz Endre pedig kolozsvári színész, működött és működik még valamilyen formában a mai napig egy Váróterem projekt nevű független színházi társulat, ahol Rácz Endre régebben játszott, és nekem mind a legközelebbi barátaim, meg kollégáim, ők alapították ezt a társulatot, én is tagja voltam 2-3 évig, és ott onnan ismertem őt, és már gondoltam forgatókönyvírás közben arra, hogy meg fogom kérni, nem a szerepre, hanem egy castingra. És a castingon ott kiderült, hogy ez jól fog működni. És aztán forgatáson pedig az volt a legnagyobb csoda, amit megéltünk, hogy Endre és Klári pedig hihetetlenül meg tudtak bízni egymásban. Hát és hihetetlen intim kapcsolatot kell létrehozni ahhoz, igen, hogy az hitelesen jelenjen meg a képernyőn a vásznon, tehát, és ezt nekik nagyszerűen sikerült. A néző lélegzet visszafolytva nézi, hogy ez a furcsa öregedő, de ugyanakkor nőként kinyíló pillanat egy ilyen kis fiatalabb kannál hogyan jelenik meg, tehát nagyon izgalmas emberi helyzet is az ő kettőjük jelenléte a filmben. Van alatt hely? Anyának kell vissza a festmény. Azt az anyád az apámmal kell elintézze. Nem azt mondtad, hogy meghalt? Ja? De... Hát akkor... Gyere! Egy nagyon érdekes, talán még formáról egy-két mondatot érdemes, hogy mondtad, hogy te tulajdonképpen egy ilyen fuga szerkezetet próbáltál ebbe a filmbe megvalósítani, tehát a jelenet sorok, a vonatkozások, azok szinte egymásba kapcsolódnak, és egymást értelmezik. Igen, egyrészt mivel a történet témája is adta a formai lehetőséget arra nézve, hogy az időt azt ne lineárisan kezeljem. És ez a film műfajában ez egy fantasztikus csoda, amivel megéri foglalkozni, hogy hogyan tudom az időt másképpen kezelni, mint egy lineáris történetmesélésben. És a fuga szerkezete az pontosan azért működött, vagy azért érdekelt nagyon, mert amint mondottam, nem egy sztori orientált történetet szerettem volna elmesélni. Mert akkor nyilván, hogy ott másképpen nyúlunk a szereplők közötti kapcsolatok elmeséléséhez, stb. Hanem, amint mondtam, én Magdának a belső világára voltam kíváncsi, és a fuga az pedig hát egy témát és egy ellentémát hajszol, váltogat, és úgy az egész egy ilyen teljesen dinamikusan működő ilyen lelki utazásra hihetetlenül alkalmas, és nagyon-nagyon szeretem az ilyen filmeket, ahol például a legnyilvánvalóbb Tarkovszkinak a Tükör című filme, hogy az is egy olyan dolog, aminek rendesen szövete van, több rétegű szövetből álló filmszerkezet, amiben többre képes az alkotó, mint egy egyszerű történetet elmesélni, és ez engem rohadtul érdekel. És hát igen, a fuga az így továbbra is foglalkoztat,
hogy másfajta időkezelés, illetve hogy a lelki világunknak, érzéseinknek a kifejező eszköze, az így nagyon jól működik. Hát beszéltél az érdeklődésről, és azt gondolom, hogy ez az érdeklődés hajtja az alkotást, a művészetet. Hát reméljük, hogy majd újabb filmekkel találkozunk. Talán azért a tervekről egy-egy mondatot még mondjunk a beszélgetés végén, és hát akkor reméljük, hogy valamelyik csatornán ezt a filmet is majd megnézheti a néző, és találkozhat az teljes filme, itt ugye csak részleteket tudtunk most bemutatni belőle, de hát azt gondolom, hogy maga az alkotó iránt mindenképpen felkelt az érdeklődés, és ha találkoznak Vicski Sámuel filmekkel, akkor fogják tudni, hogy kiről van szó. Most dolgozom az első egész estés játékfilmemen, ami egy eszeveszett road movie lesz, egy utazós film. Két testvér oda kerül, hogy hirtelen nyugaton elhalálozott apjukat ők maguk szállítják haza egy autóval, úgy, hogy az egyiknek a német barátnője is velük utazik, de ő nem szabad tudja, hogy a tetőcsomagtartóban egy hulla van. Hát egy ilyen fekete humorral átszőtt történet, amiben én újból nagyon-nagyon mélyre szeretnék tekinteni az, hogy én milyen közegből jövök, hogy mit jelent az otthon olyanok számára, mint én, aki kiszakadtam az otthonomból végérvényesen, mert hogyha egyszer az ember elhagyja az otthonát, ugyanoda már nem tud visszatérni, és hogy mit jelent ez, mit jelenthet ez a téma ma számunkra, ebben a mai világban fontos egyáltalán számunkra, illetve, hogy hol van otthon az emberi lélek. Hát nagyon izgalmas kérdéseket vetettél föl, az alkotások majd gondolom hozzászólnak ehhez a problémához, és hát újabb filmekkel örvendeztetnek meg bennünket, nézőket. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál, nagyon izgalmas volt hogy bepillanthattunk az alkotás mélyebb rétegeibe. Nézőknek persze köszönöm a figyelmét, találkozzunk a jövő héten.